segítség az életem, ezt is neked köszönhetem. Édesanyám mosolygása, örömennek útforrása. Többet ér egy tekintetet, mint a tavasz, mikor legszebb. Meg is élem azt az időt, megélem én azt az időt, hogy ahová lépsz, kedvesem, lábad nyomán virágterem, ha dicsérni akarnálak, sokfélének mondhatnának. Nem mondalak én egyébnek, csak az Istenre magének. Te Törzi Sándor, fekete kenyér, mit aggódol lelkem, jó anyám? Talán kenyeretek barna emiatt, hisz meg lehet, hanisz idehaza, tá fehérebb kenyérrel jel fiad, hisz te szemmi az, szakad deném anyám, bármilyen is barna is az a kenyér, itthon sokkal jobb ízű emlékem, a fekete, máshol a fehér. Petőfi Sándor, csatadar, dobita alszok, dobbelek, kés a csatállal szelek, előle süvít a golyót, csengokat, ez lelkesíti a magyar, előle. Főászlóval magasabb, egészen hadd láthassa előle. Hadd lássák is, hadd olvassák, ott a szemszóban szabadság előle. Aki magyar, aki ütéz, aki magyar, a ellenséggel szembenéz előle. Mindjárt vitéz, miért magyar, a ős és a Isten egyet akar. Előre Vénusz a föld lábom alatt, lelőtték a pajtásomat. Előre én szeszek Lasztabiára, belevanok a alába. Előre Leó a két kedvénk is, a minnyáján itt veszünk is. Előre hogyha el kell veszni nosza, mi veszünk el, nem az a előle. Petőfi Sándor, a nap, mi az a nap, mi az a nap? Nem is nap, az tulajdonképp. Ugyanmi hát? Hát semmi más, mint egy nagy szappan buborék. Valami óriás fiú kifújja reggel keleten, és szétpattan este nyugaton, és ez minden nap így megyen. Petőfi Sándor, anyám tyúkja, ej, mi a kő tyúka nyúken, a szobában lakik itt bent. Lám, csak jó az Isten jót ad, hogy fölvitte a kent dolgát, itt szaladgál föl és alá, még a ládára is fölszáll. Eszébe jut kotkodákod, s nem verik ki a szobából. Dehogy verik, dehogy verik, mint a galambot etetik. Válogat a kendermagban, a kis király sem él jobban. Ezért aztán tyúkanyó, hát jól megbecsülje kell magát. Iparkodjék, ne legyen ám, tojás szűkében az anyám. Morzsa kutyánk hegyezt füled, hadd beszélek mostan veled. Régi cselléd vagy a háznál, mindig emberül szolgáltál. Ezután is jó légy, morzsa, kedved ne kapja tyúk húsra. Élj a tyúkkal barátságban, anyám egyetlen jószága. Petőfi Sándor, föltámadott a tenger, föltámadott a tenger, a népek tengere, ijesztve eget földre, szilaj hullámokat vett rémisztő ereje, látjátok ezt a táncot, halljátok ez elég, akik még nem tudtátok, most megtudjátok, hogyan mulat a nép. Reng és üvölt a tenger, hánykodnak a hajók, süllyednek a pokolba, az árbóc és vitorra megtörve tépve lóg. Tombolt ki te özönvíz, tombolt ki magad,
mutasd mélységes medret, és dobáld a fellegekre bőszült ajtékodat. Jegyezd vele az égnek, örök tanulság, Úr, ha bár fölül a gálya, és alul a víznek árja, azért a víz az Úr. Petőfi Sándor, anyám tyúkja, ennyi a kőtyúkanyó, kent a szobában lakik ígyben, nem csak jó az Isten. Jó, tehát, hogy felvitt a kent dolgát, itt szólott el föl és alá, még a leáldára is fölszáll. Eszélyült kotkodácsot, és nem verik ki a szobából. Dehogy verik, mint a galambot etetik, válogat a tendel magban, a kis király sem mér jobban. Ezért aztán tyúkanyó hát, jól megbecsüljék el magán, iparkodjék legyen a taján szőkében, anyám, morzsa kutyám, hegyes szület, hagyj beszéljen mostan veled. Régi cserét vagy a háznál, mindig emberre szolgáltál. Ezután is jól ért morzsa, kedved megkapja tyúkusra, élj a tyúk a barátságban, anyám egyetlen jósága. Petőfi Sándor füstbe ment terv, egész úton hazafelé azon gondolkodám, miként fogom zólítani, rég nem látott anyám. Mit mondok majd először is, kedves szépet neki, midőn mely bölcsön ringatá, a kor tejreszti ki. Sutott eszembe számtalan, szednél szebb gondolat, még állni látszik az idő, bár a szekér szagas, a kis szobába toppan egy röpült felé anyám, s én csüntem ajkán futnom, mint a gyümölcse fán. Petőfi Sándor, nemzeti dal. Talpra magyar híja haza, itt az idő most vagy soha, rabok legyünk vagy szabadok? Ez a kérdés választatok. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kárhozottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Sehonnai vitangember, ki most, ha kell, halni nem mer, kinek drágább ronnyi élete, mint a haza becsülete. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb a láncnál a kard, jobban égesíti a kard, és mi mégis láncot hordunk, ide veled régi kardunk, a magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez, mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. A magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Petőfi Sándor, befordultam a konyhába, rágyújtottam a pipára. Azaz rágyújtottam volna, hogyha már nem érett volna. Pipám javában égett, nem is mentem én a végret. Azért mentem, mert megláttam oda bent egy szép lányban. Tüzet rakott, eszem adta, lobogott is, amint rakta. Jaj, de hány szemefája, annak voltam nagy a lánya.
Én bevettem őre minden, aliha mennem igézett. Érő pipát kialudott, alul szüven meggyulladott. Petőfi Sándor arany Lacinak, Laci te hallod-e, jeri-de, jel, ha mondom, rontom, bontom, ülj meg itten az ölembe, de nem ott van, mert különben megtalálok csípni, ígni, ugye fáj, hát ne kiabálj, szájadat beted, és nyisd ki füledet, nyisd ki ezt a kis kaput, majd meglátod, hogy mi fut át fejedbe. Egy kis tarka lepke kis mese, szállj be Laci fejbe. Volt egy ember, nagy bajúszos, mit csinált? Elment a kúthoz, de nem volt víz a fedelbe. Kapta magát, telemerte, és valaminek merítette meg azt a vedret, tehát a kertet kéne meglocsolni. Vagy ihatnék? Nem bíza, tehát vedd erre a kezében, és a mezőre ballak szépen. Ott megállt, és körülnézett. Ennyi, vajon mit szemlélhet? Tán a fényes déli bábot, hisz olyat már sokat látott. Vagy a szomszéd falu tornyát, hisz azon már nem sokat lát. Vagy tán azt az embert, ki amott a kendelt, áztatóba hordja, arra sincsen gondja, mire van hát. Elbugadtál, már csak megmondom, mi végen nézi át a mezőséget, a vizet miért hozta ki. Őrgét akar önteni, ni-ni-ni, ott az űrge, hű, mi fürge, mint szalad, pillanat, oda benn van benne a lyukban. A mi emberünk serest, oda nyargal egyenest a lyuk mellé, és beleönti a veder vizet. Torkig tele lett, szegény kis őrge, egy darabig tűrte, hanem aztán csak kimászott, még az inge is átázott. A lyuk száján nyakon csípték, hazavitték, és mostan itt van karjaimban, mert te fürge, pajkos őrge, te vagy Laci, te bizony. Petőfi Sándor fürdőmtől egész úton hazafelé, azon gondolkodám, miként fogom szólítani, én nem látott anyám. Mit mondok majd először is, kedves szépe, mit az napos életet akkor terjeszti ki? Jutott eszembe számtalan, szemlések gondolat, egy álmirány kék az időbe összekérsel. Jutott eszembe számtalan, szemlések gondolat, időbe összekérsel. Kiszakadt a bűt, a bűt felé majdnem, sincs itt a majdnem szokott.